Jó, felvétel megy. Na, üdvözöllek benneteket a nem tudom hanyadik óránkon, és még nem tudom mennyi lesz, de úgy foglak elengedni benneteket úgyis, hogy minden rendben legyen. De ennyit a 6 alkalomról. Na, múlt heti házi feladat. Ki csinálta meg? Jani, elküldted, azt tudom. Zsuzsi is. Tomi? Én nem voltam itt, bár ott voltam, aztán Uh-huh. nem tudom, nekem kiesett. Kiesett? Már nem a hang, hanem biztos mondtad, Uh-huh. csak úgy az egész. Uh-huh. Aha, nem baj. Oké, igen, ez az én hibám volt nálad. Legalábbis. Igen. Jó. Aki nem csinálta meg, az jövő hétre, tehát jövő hét hétfőre, plusz még kaptok 6-ot. Jó? El is küldted ezt? Nem küldtem el. E-mailben nem küldtem el. Itt írtuk föl, ugye, az egészet. Úgyhogy azt a 6-ot, azt le fogjuk most azért elemezni, de ugyanúgy meg kell, hogy csináljatok otthon, tehát behúzni a vonalakat, mindent. A következő 6-ot, vagy nem tudom már mennyit adtam, de a következő 6-ot azt pedig jövő héten akkor ugyanúgy le fogjuk elemezni. Jó? Ez azért fontos, hogy lássam, hogy mennyit értettetek meg az alakzatokból, trendekből, stb. Oké? Na, akkor aki elküldte nekem, egyedül ő a János volt, ugye volt egy Caterpillarünk, CAT, kezdjünk azzal, az mettől meddig volt? 2010 áprilistól. Tehát 2010 áprilistól 2013 elejéig, ugye? Vagy 2011-nak. 2011 végig, igen. 2011. Jó. Igen. Tehát 2010 áprilistól 2011 decemberéig. Jó? És mekkorában csináljuk? Tudom, hogy déliben, csak hogy a képernyőt mekkorára tegyük ezzel a közelítéssel, távolítással. Hogy beleférjen egy képernyőre, hogy csináljuk? Ugye, amit kértem, az trendek. Először, amit elemzünk, az a hosszú távú trend, aztán a középtávú, aztán a rövid távú trend. Hogyha hosszú távú trendet elemzünk, ugye akkor az egészet kell nézned. Tehát az egész, mit tudom én, mennyi volt ez, másfél év körülbelül. Középtávú trendnél a középtávokat, tehát lényegében ezen a nagyításon mindent meglátsz. Az alakzatokhoz néha egy picit bele kell nagyítani egyel, de soha nem kell teljesen belemenni, hogy csak 1-2 hónapot lássál, jó? Tehát a minimum az egy ilyen 4-5 hónap, a maximum meg 1-2-3 év, amíg elemzünk. Jó. Közben nézem a Jani a tiedet, jó, így párhuzamosan. Na. Hát itt 2011, január, február, március, április. Oké, tehát behúzom rendesen, normálisan. Tehát ez a Caterpillar, és 2011 végéig kellett, ugye? 2011 december, hát akkor úgy teszem, hogy így ez így tökéletes lesz. Jó. Na, milyen trendeket látunk itt? Zsuzsi, akkor kezdheted. Te? Igen. Tehát van egy ennyire hosszú távú trendünk. Nézzétek csak, ami júniustól kezdődik, és egészen tart meddig? 2011 augusztusig. Tehát itt kezdi el, és 3 érintéses. Jó? Tehát ez a leghosszabb távú trendünk ebben a másfél évben. Oké? Viszont elkezdett egy micsodát? Ott egy legyező... Legyező trend, nagyon jó Attila, tehát elkezdett egy legyező trendet. Még emellett. Jó.
Jani, te meg nézzed nyugodtan a tiedet, és legalább látod, hogy mi az, amit nem húztál be, mert egy trendet húztál be csak, az növekvő volt, az jó, de például ezeket a legyező trendeket nem húztad be. Jó? Tehát volt itt egy legyező trendünk, ami meredekebb, ezért mit csinált? Hamarabb kifulladt, igen. Emlékeztek rá, mit mondtam a trendekről, hogy minél meredekebb, annál rövidebb ideig tart. Pontosan. Tehát az emelkedő trendben akkor most volt egy hosszú távú, közben egy kb. Középtávú kis legyező trendünk. Jó, tehát ezt lehet látni. Mikor történt trendtörés, és mikor történt trendforduló? Egy kicsit ismételjük át azt, hogy mi az, hogy trendtörés, tehát mikor törik a trendünk. Legmagasabb az előző legmagasabb alá esik. Nem. Mikor van trendtörés? Aha, ja, ott van trendtörés a legyező és a fő trendvonal között, igaz? Hát ott a középtrendünk tört meg, igen. De mikor törik a trendünk? Július végén. Június? Hát az május inkább. Ja, de a másik, a hosszú távon van. Trendvonalat áttöri. Nem csak átszúrja, hanem 2 egymás utáni gyertya. Ezt azért mondom, hogy 2 egymás utáni gyertya, mert lehet ez daily, lehet ez 5 perces, lehet ez akármilyen time frame-ben, tehát időintervallumban. És azért beszélünk trendtörésről és nem trendfordulóról, mert itt maga a trend hosszú távon nem változott. Rövid távon változott csak, milyenné? Onnan kezdődött egy rövid távú csökkenő trendünk. Ennyi. És azt nem hiba felhúzni olyankor azt a csökkenő trendvonalat? Tehát felhúzhatom? Felhúzhatod, persze, tehát itt is én meghúztam ugyanúgy. Sőt, középtávú lefelé trendbe, például egy ilyenbe, amikor még nem tudod, hogy most trendtörés van, trendforduló, bármibe is szállhatsz sortra, ha van jel, hiszen itt több hónapi, tehát egy középtávú lefelé trendből több havi lefelé mozgásra számítunk, ahol, hogyha van beszállunk, akkor természetesen beszállhatunk, jó? Én az olyanokban nem szeretek beszállni, tehát hogyha azt mondom, hogy felfelé trendünk van, longoljunk, hogyha egy nagyon rövid távú lefelé pullback van, ami még nem is trend, például hogyha ennél a Caterpillarnél megnézzük, például ezt a visszahúzódást, akkor ebbe én azért, mert elérte a csatornánk tetejét, mi is a csatorna teteje? Párhuzamos a trendvonallal, és ugye az a tetőket köti össze, jó? Tehát egy emelkedő trendnél még egyszer a trendvonalunk az aljakat köti össze, a csatornavonal pedig a tetőket. Tehát ezt nevezzük trend csatornának. Jó? Ez abban segít nekünk ugye, hogy trendkereskedésben mindig hol szállunk be? Ezt is ismételjük át. Mindig a trendvonal és az ár találkozásánál. Ami legtöbbször mire esik rá? Milyen vonalra? Trendvonalra, de milyen vízszintes vonalra? Támaszra. Pontosan. Egész szám, félkerek szám, legtöbbször igen. Tehát a trendek megállapítása számunkra támasz, igen, nagyon jó, Jani. Azért, mert a trendkereskedésben ugye azért állapítunk meg trendeket, és azért akarom, hogy megtanuljatok trendvonalat húzni, hogy észrevegyük miket? A következő trendkereskedési pontokat. Tehát amikor a trendvonal és az ár találkozik. És a legtöbbször ez támaszra esik rá, tehát egy jelentős támaszon szokott megállni, ami félkerek vagy kerekszám. Tehát csak így fogunk tudni jó trendkereskedők lenni, és a trendkereskedés egy nagyon-nagyon jó dolog. Tehát szerintem az egyik legjobb. Azt hiszem. Tehát ilyen trendet végigülve, hát van olyan stratégia, srácok, amit majd haladón fogok nektek tanítani, amikor már az opciókat is belekeverjük, hogy covered call. Ez egy olyan stratégia, ahol lényegében nagyon minimális rizikóval simán ki tudsz hozni 30%-ot, 20-30%-ot a tőkéden egy évbe. Nagyon-nagyon minimális rizikóval.
Tehát vannak itt azért nagyon-nagyon okos dolgok, de mindennek az alapja az, hogy trendkereskedést, vagy mármint, hogy trend elemzést tanuljunk meg. Tehát elemezni a napi csártot ezekhez. Jó? Tehát azért kezdjük itt. Igen, a trend az a barátunk, igen, Jani. Ezt megtanultam. Tehát ilyen pár hétig tartó kis rövid trendben nem fogunk ellene játszani a főiránynak soha. Jó? Egy középtávú, ami már 2-3-tól mondjuk 8 hónapig tart, egy középtávú trendben lehet nyugodtan akár sortolni is, de egy rövid távúban, ami 2-3 hétig tart, és azokat ugye inkább csak pullback-eknek nevezzük, tehát visszahúzódásoknak, ott nem fogunk soha sortolni, csak a long beszállókra várunk egy emelkedő trendben, ami még egyszer mondom, trendvonal találkozása és támaszra esik rá. És daytrade-be sem sortoljuk meg? Ez csak swing, nem keverjük a szezont a fazonnal. Daytrade-ben engem nem érdekel, hogy általában merre megy. Viszont ez nem igaz, mert daytrade-ben, amikor sortolok, szeretem, hogyha olyan részvényt sortolok, ami gyenge. Jó, tehát azért azt látod, hogy a Meyer is nagyon-nagyon ritkán szokott erős részvényt besortolni, és ahhoz azért egy kicsit mondja is, hogy hát ez most 50-50, amikor mondjuk a tetejét akarja elkapni egy nagy emelkedésnek, és onnan sortolni. Jó, tehát ezt ide a daytrade-et egyáltalán nem keverünk. Jó, oké. Na és itt, hogyha már itt tartunk, akkor elnézést, hol volt itt beszállópont? Ugye mert a trend és az ártalálkozásánál miket fogunk keresni? Kalapácsot, vagy mindjárt előhozom nektek, azt még nem készítettem ki, elnézést. A Star Tradernek a... Jó, azt mindjárt kinyitja. Oké, ezt mindjárt megkeresem. Tehát miket fogunk keresni? Ezt is vettük múlt héten. Mindjárt megkeresem nektek. Mit? Kalapácsot, és még elő lehet addig venni a könyvet. Hanyadik oldalon volt? 120, valahanyadik, már nem tudom. Juhú. 123, aha, akkor jól emlékeztem. 123. oldal, egyik legfontosabb és leghasználhatóbb oldal a könyvbe. Tehát magyarán gyertya alakzatokat fogunk használni. A trendkereskedésre, tehát a trendkereskedésre alkalmas alakzatokat, amik micsodák lesznek? Itt is van. Tehát ezt látjátok, ugye, ezt az oldalt? Ezek. Tehát a bika mellett, amik vannak. Tehát a bika melletti alakzatokat, Morning Doji Star, Morning Star, Piercing Line, Bullish Engulfing, a kalapács aj, ezt mindet ezeken a pontokon fogjuk keresni. Jó? Tehát ahol az ár és a trend találkozik. Pontosan, János, trendfordító alakzatokat. Trendfordító alakzatokat. Na itt most már egy icipicit bele lehet ugye nagyítani, mert itt nem látod teljesen tisztán, hogy hol lehetett fellelni ilyen alakzatokat. De így, hogyha már egy kicsikét bele nagyítasz, igazítok egy kicsit a trendeken is, vagy a trendvonalon. Jó. Oké. Tehát így, hogyha már egy picikét belenagyítunk, akkor itt ezen a szakaszon láttok-e ilyeneket? Tehát szépen kihozzuk ide az alakzatokat, ide alá mondjuk, hogyha meg tudom csinálni.
Tehát ezen a szakaszon látunk-e ilyen alakzatokat. Ott, ahol a támaszt aláhúztad, ott nagyon jól látszik egy ilyen, mi ez, piercing. Piercing line, igen. Az egy gyönyörű szép piercing line, pontosan. Nem véletlenül húztam oda. Tehát van egy piros, van egy nagy piros gyertyánk, megvan a lefelé vezető szakasz? A pullback, tehát amikor egy emelkedő trendben vagyunk, akkor ugye a trendhez visszahúzódó szakaszokat pullbackeknek vagy visszahúzódásoknak hívjuk, és az alján kell ezeket a különböző alakzatokat keresni. Mit mondtam nektek, hogy nem mindig így fognak kinézni. Ugye? Tehát valamikor nem csak egy dojid lesz, tehát egy fordítógyertyát, hanem lesz 2 doji, egy kalapács, és utána indul meg. Tehát ez soha nem, tehát nagyon ritka, hogy könyvszerű, ez itt könyvszerű volt például. Tehát ez szép volt nagyon. Jó. Ennél még egyszer hol van a beszálló? Tehát egy piercing line-nál? Akár. Kanóc. Aha, tehát a kanóc plusz 2 cent. Tehát nem csak a zárást, mert ugye a zöld gyertyának a zárása az a test teteje, hanem a kanóc teteje plusz 2 cent. A vagányak, ennél a vagányak is itt, nyugi. A kalapácsnál nem. A kalapácsnál vagánykodunk általában. Jó. Tehát igen, tehát a beszálló mindig a kanóc plusz 2 cent, a stoppunk pedig a kanóc, tehát a gyertya alja, tehát a legalsó kanóc mínusz 2 cent. Tehát ebben az esetben le is játsszuk a beszállást, jó? Mert ez a következő, amit meg kell, hogy tanuljatok. Tehát amikor úgynevezett beszállás az megvan. Tehát ugye megyünk naponta, itt van a piercing line-od, jó? Tehát ezt látod meg, tehát élő egyenesben ezt látod meg. Lényegében. Kicsit igazítanám hozzá, ha tudnám, hogy kell ezt a trendvonalat. Aha, így szép lesz. Kicsit beigazítom hozzá a trendvonalat, és akkor az úgy azért jobb lesz. Oké. Tehát elindult a trendvonalunk, innen szépen, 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 és itt jött. Körülbelül egy kicsit átvágta a vonalat. Jó. Bénázok itt ezekkel. Oké. És a következő, amit eljátszunk, tehát itt ért le a trendvonalra, és ugye itt volt a piercing line-od, jó? Beszállást megtervezed, hogyan tervezed meg? Megnézed ugye ez az a jel kurzor window-val, tudod ugye, tehát ott fönt az a kis jel, amit mutatok, kurzor window, hogyha azt kiválasztom, és rámegyek a napra, akkor megadja ott nekem az adatait. Tehát mindent. Engem mi érdekel ebből? A high, tehát a legmagasabb értéke, ami a kanócnak a legmagasabb értéke, az megint egészen véletlenül $100 50 cent volt. Ami ebben a beszállóban még izgisebb, hogy milyen támaszunk van. A $100 támaszunk van. Tehát azért az egy elég kemény lélektani szám. Tehát a $100 támaszunk van. Oké. Tehát a beszállónk $100 50 cent felett lesz, tehát $100 52 cent. A stoppunk az hol van? Aló, nagyon jó, tehát $97 alatt a stoppunk, tehát 96-98-on. Jó? Tehát egy $100 részvényhez mérten ugye van vagy $4 stoppunk, $4,5. Ez elvárható egy $100-ostól sajnos. Na és nézzük meg, hogy mennyi a következő, amit már ugye ma fogunk venni, az a pozíció management.
mi az első szint, ahol megállhat az ár? Tehát mi lehet az első szint, ahol gondunk lehet az emelkedéssel? Az utolsó csúcs, pontosan. Tehát mindig a rezisztenszeket, tehát az ellenállásokat nézzük. Itt van egy 104,5 dolláros, tehát 4 dollárral feljebb, és itt van egy 106 dollárunk, 105,82. Tehát ettől körülbelül egy szuszra egy ilyen 5-6 dollárt lehet várni. Az jó nekünk, hogyha 4 dolláros toppunk van? Nem, mert akkor még a trend csatornának a 3/4-énél vagy. Jó? És ott ugye felezünk, és húzhatod a stoppot nullába. Tehát egy trendkereskedésnél húzhatod a stoppot nullába, vagy legalábbis följebb, azt mindjárt nézzük, jó? Soha se felejtsétek el, trendkereskedésről van szó, tehát a legjobb találati aránya mindig a trendkereskedésnek. Volt, van, lesz. Tehát ez tény. Tehát azért szeretem. Tehát én megkockáztatnám, hogy 105,80-ra tenném az első célt. Jó, tehát az első cél a 105 dollár 80 cent. A második célt pedig meglátjuk, mert all-time high-on vagyunk, tehát nem volt még magasabban a részvény. Jó? Nem, visszakicsinyített, csak én már visszakicsinyítettem, azért mondom, jó? Nem volt magasabban a részvény, tehát all-time high-unk van, tehát nincsen következő olyan szint, ami a múltban megállította volna az árat. Tehát minden idők, az all-time high az minden idők legmagasabb csúcsát jelenti. Itt swingkereskedésnél kicsit merészebben kell, tehát el kell engedni a kereskedéseket. Általában ez nem szokott menni a swingkereskedőknek, mert mindig, amikor van egy kis profit, ugyanúgy, mint a daytradereknek, el akarják tenni zsebre. De ha mindig eltesszük a kis profitot, és nem hagyjuk kifutni nagyra, és egy-kettő kis toppol, akkor nem fogunk túl jól állni. Tehát ezért kell kibírni, és hadd menjen, amíg akar, jó? Nehéz, edzeni kell hozzá magunkat. Hát az, hogy igenis, és természetesen objektíven kell nézni, tehát nem azért kell benne hagyni, hogy na, léci, menjél már még, de jó lenne még 1000 dollár, tehát nem ezért, hanem azért, mert benne van az esély. Jó, tehát megvan az esély arra, hogy igenis, ezt egy ilyen 110 dollárig simán el kéne, hogy menjen. Tehát a trend csatorna tetejéig. Jó? Hát meglátjuk, hogy mit akar csinálni. Itt már szépen be is szállt, ugye, másnap kicsit visszakozik, semmi gond, még nem törte ki, amúgy, csak úgy mutatom, ezt a nagyon kis rövid távú trendünket még nem törte ki, tehát ezt a picikét. Tehát e felett lesz biztosan szép az emelkedés, amikor ezt kitöri. Tehát még benne van abban az icipici kis trendjében. Jó. Itt már azért alakulunk, tehát 105,82 volt, 105,06-on vagyunk Doji-val, Gap-pel. Itt mit csinálnál? Doji Gap 105 dollár 06. 100 dollár 50 centen volt a beszállónk. És itt már húzhatod föl a stoppodat. Tehát az irányodba, hogy ne legyen olyan nagy a veszteség. Tehát van egy gapünk, és van egy dojink. Mit jelent a doji? Bizonytalanság. Jó, eddig volt egy szép felfelé menet, most doji, bizonytalanság, és mink van még? Gap. Gombostű. Igen, aha. De nézheted a tieden is, vagy? Jó. Gombostű. Jó. Gombostünk is van itt minden, igen. Tehát igen, van egy kis dojink, aminek ráadásul a kanóca nagyobb, tehát nap végére lenyomták az árat. Meg kell mindig vizsgálnod, mi történt aznap. Ki volt az erősebb. És ugye az eladók voltak az erősebbek. És van egy gapünk. A gapről mit tanultunk? Betöltheti. Tehát mennyi esélyed van arra, hogy folytatódni fog ez a mozgás, és mennyi veszélyed van arra, hogy esetleg egy kicsit visszakorrigál. Igen. És az előző csúcs közelében vagyunk. Tehát mi a helyes döntés itt?
Ellenállásnál vagyunk, gap-el nyitott föl, és dojival zárta a napot. Pontosan, tehát itt felezni egyet. A stoppot, az pedig nagyon szépen be lehet húzni 150, tehát $100 40 centre. Tehát az egyik felével eltettél mennyit? 100 és félről $105, hát $4,5, igen. És már csak 10 centet kockáztatsz. Jó? Már csak 10 centet kockáztatsz. Ha ez most felugrott volna $108, tehát kétszer vagy háromszor olyan magasra, mint amekkora a stoppod értéke, akkor 3/4-ét veszed ki. Miért? Gondold el, $4 volt a stoppod, hogyha elugrik kétszer-háromszor akkora értékre a részvény, akkor egyrészt sokkal nagyobb az esélyed arra, hogy profit taking kezdődik, tehát elveszíted azt a profitot, amit eddig kitettél, de viszont mehet tovább is, ezért az 1/4-ét azért bent hagyjuk. Tehát túlságosan nagy a profit ahhoz, hogy azt már visszaadd a piacnak. Jó? Tehát amikor kétszer-háromszor akkorát megy mint a stoppod értéke, tehát a részvényed, egy pár napon belül, akkor 3/4-ét kiveszed. Jó? A Meir ugyanezt csinálja a day trade-nél. Tehát ő ugye megvárja, hogy ha van egy 20 centes stoppod, akkor megyen 40-50-60 centet, és a 3/4-ét egyből kiveszi. Day trade-nél ez még fokozottabban veszélyes, mert ott megint megkezdődhet a profit taking. A profit taking az a folyamat, amikor ugye nagyon sokan fölveszik a pozíciót, elér egy magas szintet az ár, és természetesen elkezdik eladni, hiszen a profitot el szeretnék tenni. Jó, de 1/4 még biztos, hogy benne hagyok, hogy hát ha bizonyít nekem azzal az 1/4-del. Igen. Elindíthat. Ezért hagyjunk benne 1/4. Persze. Ezért van egy jó pár, amin azért megy tovább szépen. Nem. Abszolút nem. Többször van az. Igen, természetesen. Úgyhogy itt felezünk egyet, a stoppot $97-ról, meg fölhozzuk $100 mondjuk 40 centre. Jó? És megnézzük, hogy mit csinál tovább. Aj, de jó. Delete. Nem áll. Jó, mindjárt jövök vissza. Addig ugorjatok egy napot. Na, hol van? Expertem. Itt van. Nem baj, közben akkor megnézem. Nézzük. Oké. Tehát Caterpillaren voltunk, ugye? Visszahozom egy perc, elnézést. Spy megy befelé. Ja, Istenem, de utálok ebben elemezni. Egy. Jó. Aha, bizony. Egy kicsi. Na, Caterpillar. Ezt most nem mondod komolyan. Igen, ezen aztán már 2 éve nem volt felfrissítve szerintem az Excel. Na nem baj, próbáljuk még egyszer. Jó. Na, nem elkezdjük a visszahúzódást végre. 187,40-en van a piac. Hát, 187-et kell letörje ahhoz, hogy legyen egy nagyobb visszahúzódás, aztán meg a 185-öt. Akkor lehet azt mondani, hogy talán lesz valami normális
pullback, amire már elég sokan várnak. Na de ezt most megtalálgassuk. Meg főleg a Soros, aki megduplázta a sortjait azóta. Na jó van. Tehát Caterpillar, hol jártunk? Pontosan itt jártunk, ennél a szép kis dodginál. Jó, tehát lefeleztük, stop fölhúzva. Oké. Nem szitkozódunk másnap. Örülünk, hogy a másik fele még benne van, és ezután természetesen még tartjuk a pozíciót. Ez a 110-re simán képes ez a részvény, tehát 110-nél abszolút átértékelem megint a pozíciót. Miért mondom, hogy 110? Mindig azt nézem egy trendnél, ugye, hogyha nincsen, tehát all-time high-unk van, akkor azt nézzük, hogy a csatornavonalat mikor érheti el az ár. Jó? Tehát csatornavonalnak a teteje, hogyha meghosszabbítjuk, akkor az abszolút 110-nél van. Sőt, még egy kicsit felette. Tehát ezért fontos a csatornavonal, mert nagyon-nagyon szépen tud segíteni nektek a pozíciónak a menedzselésébe. 109.09, és megint egy kis hullócsillagszerűség. Itt ki merné még tartani? Hát végülis ilyen profitnál már miért ne tartom az ember azt a maradék felett, hogy Nem, itt feleztünk. 3/4-énél, hogyha kétszer-háromszor akkor átment. Itt akkor átment, mint a stoppod értéke. Igen. Azért mondtam, hogy másik, majd lesz olyan, remélem olyan beszállónk is, hogy itt mit csináltunk, akkor feleztünk, tehát a másik fele van meg, és 109.09-nél vagyunk. Ilyet is lehet, pontosan, tehát nem csak azt lehet, hogy mert megint mennyivel vagyunk feljebb? $4. Tehát a beszállás óta $8 vagyunk feljebb, kockáztatni már semmit nem kockáztatunk az égvilágon. Hova teszem a stoppot, ilyenkor már fel van az Na és ilyenkor hova tesszük a stoppot? az előző csúcsra. Ide? Megölöd a részvényt. Megfojtod. Márhogy nem hagyok neki mozgást. Nem hagysz neki mozgásteret, igen. Swingben nagyon fontos, hogy hagyjunk neki mozgásteret. Daytrade-be húzhatjuk a nyakára, az nem gond, mert ott centekre megyünk. Swingbe dollárokra megyünk. Jó? Tehát swingben dollárokra megyünk. Én a stoppot, itt van egy gyönyörű szép 20-asunk, látjátok? És itt van a 103-as, én ide húznám, tehát 102.90-re. Tehát itt, hogyha már idáig visszajön, 20-as alá törik, akkor az... Tehát ott úgy érzem, hogy meghagyom neki azt a... EM a 20-as. EM a 20-as. Mozgó átlag. Látod? Mozgó átlag alá törik, akkor ott már... A 103.24-en van, adok még neki. Ott is bőven játékteret, tehát 102.90-re fölhúzom. Így bebiztosítod az utolsó negyededdel majdnem a $2 profitodat. Tehát, hogyha visszajön, akkor is pozitívba leszel, de meghagyod neki az esélyt, hogy még jobban nőjön a profit. Tehát muszáj. Hát ez türelemjáték. Egyszerűen muszáj. A lényeg, hogy mindig húzzad a gyönyörű szépen a stoppodat. Ezt ne felejtsétek el, hogy a célunk az a profitnak a maximalizálása és a veszteség minimalizálása. Ezért húzom mindig a stoppot az irányomba, és ezért tudom ki mindig a profit szintet, amennyire csak lehet. Itt van 109.40-nél megyünk, telik az idő. Hát ezt nem értem. Excellent, they don't do the location crash down. Delete the crash down. Mi az a crash down? Fogalmam sincs. Aha, jó. Nem töröltem ki, bocsi. Oké. Na ezt még nem csinálta. Újra kell telepíteni a gépet. Érzékeny lelke van, meg hát a számítógépet azt úgy, ahogy van, újra kell telepíteni, csak van egy annyira jó brigádunk IT-snak. Ha valaki tud egy jó IT-s céget... Nem. Tehát
olyan szinten csapnivalóak, hogy itt ül a gyerek reggeltől estig, basszus, hogy megcsináltam minden. Igen, mentem. Semmi nincs kész. És nem értek hozzá, ugye? Tehát én nem tudom azt mondani neki, hogy na figyelj, oké, hát akkor minden megvan, mert fogalmam nincs, hogy mit csinált, és amikor használom, akkor látom, hogy ugyanúgy minden szanaszét van. Úgyhogy kéne egy jó IT cég, ha valaki tud. Jó, ha ez még egyszer lefagy, akkor átmegyek a ProTraderre. Más csak demo. Nektek nem csinálja, ugye? Jó, akkor a gépemmel van gond. Nem, a géppel van gond. Sajna. Jó. Tehát tartottunk 109-nél, negyedünk van benne, jó? És megyünk tovább. Igen, tehát már csak a negyede van benne. És innen is megyünk gyönyörű szépen tovább. 112.31. Ezzel az utolsó negyeddel mit tudunk csinálni? Egyrészt, hogyha elérte a csatornavonalat, másrészt, kicsit fulladósnak tűnik. Igen, ez így van. Mit csinálhatsz még? Stop. Igen. Tehát itt az utolsó negyeddel már azt csinálhatod, hogy felhúzod valóban a nyakára a stopot, de csak az utolsó egy negyeddel. Miért? Mert innen, tehát nagyon sokat láttam olyat, hogy kitöri a csatornavonalat, és elindul fölfelé. Aha. Olyan is szokott lenni. Igen, tehát itt 112 alá behúzod a stoppodat, ott már baj nem érhet. Ott már baj nem érhet. Micsoda? És itt kiszedett. Tehát 112 alatt, de hogyha 113 felé tör, akkor még a 115-öt meg célozhatta volna. 112 az utolsó negyeddel, az azt jelenti, hogy $100 50 centről 112-re. Tehát ez $10,5. Igen, de $4 stoppod volt, azért azt ne felejtsd el. Jó. Tehát azért az elég szép, és nagyon szépen végigkövetted az egészet. Igen. És szépen kész, annyi volt. Tehát ez volt a piercing line-unk. Jó. Következő az nem az lesz, hogy besortoljuk, hanem várjuk a következő alkalmat. Jó, oké. Akkor ProTrader. Igen, utána várjuk a következő alkalmat a beszállásra. És nem sortolunk, semmiképpen sem. Hol is vagyunk? Ja, itt vagyunk, igen. Közben megnézem, hol tartunk, nagyon jó. Micsoda? Igen. Ez viszont feketében van, mindjárt kiválasztok egy fehéret, mert ez a feketén nem látszik olyan jól mi. White. Itt is vagyunk. Oké. CAT. Data. Oké. Tehát ez meg volt 2010, 11. Oké. Rendben. Ez gyönyörű szépen végigment. Következő alkalom mikor jött el? Hát itt szépen lecsorogtunk 112-ről. 112-ről szépen lecsorogtunk, és utána jött a következő trendvonal érintés. Tehát, hogyha meghosszabbítod a trendvonaladat. Tehát 104-nél. Nem. Itt longolni lehet. Tehát itt ugyanúgy a longolás mehet. Persze.
Persze, tehát ez... Melyik? Ez innen szeptembertől áprilisig? Hát eléggé. Tehát lényegében egy duplázás majd, hogy nem. Egy 100%-os emelkedés. Csak szerencsére ilyenkor nagyon sokszor dupla tetővel fordulnak, és nem pedig egyből lezugnak. Tehát az a jó. Ez viszont megtalálható ezek között? Hát így ebben a formában nem, mert Hát így ebben a formában nem. azt a kalapácsszerűséget, Hát ez kalapácsszerűség, igen, csak hogy... csak medve színű, tehát egy piros. Az nem baj, tehát hogyha egy kalapács piros, az semmi gond, tehát a lényeg, hogy a nap végére fölhúzták, tehát az egésznek ez a lényege. Akkor az a baj, hogy külön áll. Az nem baj, mert hogy gap van, tehát azzal meg mit szokott csinálni? Betölteni. Ja, és az a mi esetünkben irányunkban jó is. Igen, tehát a mi irányunkban jó is. Tehát itt jön a vagánykodás, ahogy a Peti mondta, tehát itt igenis, tehát itt akár be lehet vállalni egy olyat, hogy gap betöltésre is, trendvonalról is megy, tehát trendvonalról is ugrik. Ez már azért azt mondom, hogy a haladóbb trade-ek közé tartozik. Tehát itt egyrészt számolhatsz egy gap betöltéssel, másrészt számolhatsz még egy emelkedéssel, ugye, hiszen trendkereskedésed van. Védeni véd a támaszként az 50-es mozgóátlag, a trendvonal, a $104 támaszod, ami egy elég erős támasz. Tehát van 3 védővonalad lényegében, az 50-es, a $104 támasz és a trendvonalad. Felfelé pedig mennyit van? 105.48-ról, tehát megint 105.50-ről, meddig? Legalább 112-ig. Tetejéig. Hát 113, igen, de itt ezt nem bírt vele. És arra is igen, föl kell készülni, hogy már 100%-ot emelkedett a részvény, tehát simán csinálhat egy dupla tetőt. És a dupla tető az mit okozhat? Trendfordulót, pontosan. Tehát az az alakzat, a dupla tető az, ami trendfordulót, tehát nem csak trendtörés, tehát először trendtörés természetesen, utána pedig trendfordulót. Ami tetszett ebben a gyertyában, amiért én személy szerint megjátszottam volna, az a nagy forgalom. Tehát ez megint azt jelzi nekem, hogy az esés kifulladt, hiszen ha ekkora első nap van, tehát ekkora piros nap van, akkor másnap legalább $100 gappel kéne, hogy nyisson, nem pedig fölfelé. Ha pedig fölfelé nyit és elkezdi betölteni a gapet, akkor viszont itt a vevők erősödtek meg, ami a sanda gyanúm, hiszen a végére fölnyomták az árat trendvonal fölé. Ebben a pozícióban, ameddig csak ezt látod, nyitsz pozíciót, beszállsz? Másnap high fölött. Jó, tehát másnap nem Nem, soha swing kereskedésben nem várok megerősítőt. Itt, ahogy mondom, ez egy kalapács kereskedés, tehát a kalapács teteje fölött. Ami azt jelenti, hogy 105.74 fölött. A stoppod az normál esetben 102.16, tehát a kanócnak az alja. Tehát 102.16. És megnézzük, hogy mi lesz másnap. Másnap beszállt. Hát a legelső szint, megint megnézem a szinteket, ugye itt 108-nál van egy ilyen egész enyhe kis ellenállása, de van. Először is ott van a 20-asod is, bocsi, ez most kék nekem, nem zöld. Tehát ott van az EM a 20-asod is, meg ott azért megállt egy kicsit az ár. A következő a 110, de az abszolút high a 112, vagy még fölötte. Tehát itt azért figyelni kell, hogy melyiknél fog megállni. Hát ez elég rendesen elindult fölfelé. 108, 110. Itt mit csinálnál? Tehát elindult 105.8-ról, most vagyunk 109 kb. Ugye megnézzük a close-t. 108.85, tehát 109 dollárnál vagyunk. 105-nél szálltunk be. Az $4. A stoppot mindenképpen húzzuk, pontosan. Tehát itt, amikor már elment ennyit, a stoppunkat húzzuk hova?
Hova érdemes húzni itt a stoppot? Úgy, hogy még védővonalad is maradjon. Mindig azon az értéken gondolkozzatok, hogyha azt áttöri az ár, akkor már tök mindegy, nem érdemes tartani. Aha, akkor az 50-es alá kell menni. Nagyon jó. Tehát az a legerősebb védvonalad. És nem érdemes a nyakára húzni. Tehát valamikor kicsit kiszúrja, tudod, és utána fordul vissza, tehát egy ilyen 20 centet hagyni szoktam így alatta körülbelül, főleg egy ilyennél. Tehát itt az alja ilyen 100... Hol volt itt az average? Average. 104,29. Akkor húzzuk mondjuk 104,10-re. Akár. Jó? Elnézést, 104,64, mert itt a gyertyának az alja alatt szépen meg tudod nézni, tehát a zöld gyertyádnak az alja 104,64 volt, 104,40-re, ha felhúzod a stoppodat, az teljesen jó. $1 kockáztatsz, többi már ott van a profitban, $1 még kockáztatsz vele, és még így a 110-et azt meg lehet kockáztatni, és ott felezni egyet, jó? De így a profitodat azt úgy maximalizáltad, hogy a veszteségedet levágtad $1 az egész tréden. Igen? Az nem baj. Nem, ez egy nagy részvény, Zsuzsi. A kis részvényeknél nézem nagyon, hogy ne legyen távol a 200-astól. Ez egy nagy részvény. Nem baj, ez évekig, egy ilyen nagy részvény évekig el van úgy, hogy nem tér vissza a 200-asra. Úgyhogy ez ne zavarjon. Persze, nagyon örülök, amikor egy nagy részvényt úgy találok, hogy 200-as, 20-as, 50-es meccésén és gyönyörű beszálló, mert annál nagyobb védvonalaid nincsenek, mint az 20-as, 50-es, 200-as, de ritka. Jó? Az majd akkor lesz, hogyha tényleg most a piac elkezdi ezt az elég kemény betöltést, akkor lesz egy jó pár nagy részvény is, amit így meg lehet játszani. Kicsiknél meg azért figyelek rá, mert a kicsiktől nagy elmozdulást várok. Tehát azok meg általában csak akkor csinálják meg, amikor tényleg a 200-as, 20-as, 50-es közelében vannak. De egy nagy részvényt azt nem, azt hajt föl egy trend is gyönyörű szépen. Jó. Na, és ez a másnapunk, tehát érdemes volt fölhúzni a stoppot, tehát most vagyunk 112-n, és itt van egy elég csúnya piros nap, na itt mit csinálnánk? 112.70, a closing 112.61. És egy ilyen elég ellentmondásos piros napocskával. Bizony. 3/4 ki. Közel vagyunk a tetőhöz. Eladjuk a 3/4-ét pontosan. Stoppot hova tennétek? Piros kiszúrás aljára. Nem, az még egy kicsit közel van. 20-as mozgó átlag alá, 108 alá. Tehát az utolsó negyeddel 108 alá, ott van a két védvonalad van, 108-as támaszod, és a 20-as mozgó átlagot. Tehát két védvonalad van, hogyha az elesik, akkor ott már nem érdemes tartani. Ráadásul így is pozitívba kerül a stop a 20-as alatt, hiszen az 50-es. Igen, hiszen szálltunk be. 105 felett szálltunk be, igen. Tehát így is az utolsó egy negyeddel $3. Ezt úgy nevezik, hogy belokkolod a profitot, tehát bebiztosítod a profitot. Jó? Tehát ezzel be tudjuk biztosítani a profitot. Pontosan. Tehát itt kérdés nélkül 3/4 ki, na és itt szerintem. Tehát egy negyeddel, itt a vége, fuss el véle. Valószínűleg. És akkor kiveszed az 1/4 is? És kiveszed az 1/4 is. Ami azt jelenti, hogy $10 megint csak. És hogyha észreveszitek, relatíve hamar húzzuk a stoppot. Tehát sokáig nincsen veszélyben lényegében a tőkéd. Tehát az a 2% se, amit veszélyeztetsz rajta, vagy rizikóztatsz rajta. Jó? Ha feljebb megy, ha lejjebb megy. Az már egy nagyon nagy doji volt ott. Gyönyörű szép kis doji, tetején minden. Köszönjük szépen. Jó. Na nézzük, hogy mit csinált még utána. Tipikus fordított füles csészeforduló.
Nagyon szép. És megint hova ért? Megint csak trendvonalra ért. Tehát megint van egy trendvonalunk. Tessék? Bizonyám. És itt a füles csésze miatt nem szállnál be longra? Igen. Amikor már egy részvény így fordul, az már kemény. Még egy dolog van, amiért itt a longot hanyagolnám. Fals beszállások gyönyörű szépen kivéthetők vele. A csökkenő gyertyáknál nézzétek meg ennek a visszahúzódásnak és ennek a visszahúzódásnak a forgalmát. A csökkenő napoknak a forgalmát. Itt mit csinált a forgalom? Csökkent. Látjátok? Egy darab ilyen nagyobb napja volt, de lényegében növekedésnél növekedett a forgalom, tehát nagyobb volt a forgalom, a csökkenő szakaszban alacsonyabb volt a forgalom. Miért? Csak profit taking volt. Kevesen szállnak ki, mert csak profit taking van, vagyis valakinek elég volt a profit, és kezd kiszállni belőle. Nézzétek meg ellenben ezeket a forgalmakat itt, ezeknél a pirosaknál. Tehát ott már azt mondjuk, hogy sortolna. Igen. Másfélszer akkora lett a forgalom. Itt már ennél hiába gyönyörű szép kalapács, félve szállnék be. Mert nem úgy néz ki a forgalom, tehát a forgalomból, a csökkenő napoknak a forgalmából az látszik, hogy ez már nem csak egy egyszerű profit taking, tehát itt már nem csak profitra mennek rá azok, akik elkezdtek eladni, hanem itt bizony valaki úgy gondolja, hogy ez lejjebb fog menni, tehát sortoltak. Tehát elkezdtek egyre többen shortba beszállni. Felveszem ezt is. Ez aranyos volt. Igen, tudom, hogy egy kicsit sok, meg ezt még gyakorolni fogjuk, de ezeket itt kell, hogy elmondjam, ezeknél a... Vissza kell nézni, tudom, progresszív. Komolyan. Igen, tömény, tudom. Tudom, hogy tömény, ezért is ezt is felvettem, vagy felvesszük, úgyhogy ez így jó lesz. Na, úgyhogy ez az, amiből ki tudod szűrni azt, hogy itt még megéri belemenni egy longba, itt már hiába szebb ez a kalapács, mint az előző, de egy kicsit szívom a fogamat, mert itt azért elég keményen elkezdték növelni a pozíciókat a sortokban. Jó? Ennek ellenére visszamehet még egy 116-ig, nem fog érdekelni. Tehát nem fogok sírni akkor se, hogyha visszamegy, nem tudom, hogy mit csinált. Nem, itt már törés van, tehát ez be se szállt volna mondjuk. Tehát ez be sem száll akkor sem. Tehát itt már trend törésről beszélünk, hiszen 2 darab nap kint zárt a trendvonalon. Jó? Tehát itt ez a középtávú trend, ami lényegében szeptembertől augusztusig tartott, az teljesen meg lett törve. Jó? Tehát itt már nem keresek abszolút longokat. Oké? Na, 10 perces szünet. Jó? Kávé, ez az amaz, és akkor folytatjuk. Ne sírjatok, hogy nem bírjátok, vagy hoztam csokit, mert az úgy. Na. Jó, Jani, neked is 10 perc szünet, és folytatjuk.